Sziasztok! Elérkeztünk a következő eseményhez, hogy megnézzük, mi történik a következő 48 órában. Ahogy szoktuk, ismét két pakli közül választhatok. Ő a cigánykártya, és ő pedig a Lenormand kártya. Ha megvan a választás, akkor folytatjuk is. Ha kicsit több időre van szükséged, akkor állíts meg kérlek a videót. Tehát kezdjük akkor a cigánykártyával. Tehát sziasztok, akik a cigánykártyát választottatok. Megnézzük, vajon számotokra mi a következő 48 órá várható eseménye. Lássuk. Cigánykártyát választók számára mit várható a következő 48 órában? Ez a kérdés. Hopp. Egy nem felvállalt szerelem miatti bosszúság. Így. Tehát kijött a szerelemlapja, a bosszúság a lelkész, a szerelmes nő és a pénzlapja. Tehát, ahogy kezdtem, ha van egy olyan kapcsolatod, ami jelenleg nincs felvállalva, akkor elképzelhetően lesznek benne bosszús, tehát lesznek benne olyan dolgok, ami miatt haragot, dühöt, fájdalmat érzel, veszekedés történhet, vagy összeveszés, és ez lelkileg nagyon meg fog viselni, főleg ha te nő vagy, akkor számodra lesz ez lelkileg nagyon megterhelő, akkor, amikor ez lezajlik. De a végén, minden jó, a vége jó, a végén azért mégis összességében jól jössz ki ebből a dologból. Vagy azért, mert öletbe hullik valahonnan egy nagyobb mennyiségű pénz, ami lehet sorsegy, vagy szerencsejáték, vagy szóval bármilyen olyan nagyobb pénz, vagy valami nagyon jó dolog történik veled, amire egyáltalán úgy nem számítottál, de az nagyon, nagyon jó lesz, és fölülírja és feletteti veled mindazokat a problémákat, amiket itt az elején elsoroltam. Tehát ebben a nem felvállalt kapcsolatban, vagy az is lehetséges, ugye, hogyha más vetületét nézem meg a katonatisztnek, akkor a katonatiszt az munkára vonatkozik. Méghozzá jelen esetben egy olyan munkára vonatkozik, amit egyébként te szívvel, lélekkel végzel, és imádod azt a munkát, de valaki, mintha beleköpne a levesedbe. És akkor emiatt lesznek neked lelki problémáid, mert hogy ez a szíved csücske, ez a munka, és hogy jön ahhoz bárki, hogy mondjuk neked így beleköpjön, és ne úgy tud csinálni, ahogy azt te szeretnéd. Tehát ez a másik vonulata így ennek az elejének. A második része, tehát az már ott kifejezetten az érzelmekre vonatkozik, tehát ott már az érzelmes nőnek a lelki dolgaival foglalkozik, tehát az marad, abban nem nagyon van másik verzió, de itt az elejében ebben lehetséges az, hogy nem felvállalt kapcsolat, de ha ez rád nem igaz, akkor lehetséges, hogy a munkád az, amelyiket egyébként nagyon nagy szeretettel és örömmel végzel,
abban lesznek nehézségek. De lássuk akkor, milyen nehézségeket mutat itt a bosszúság lapja. Milyen nehézségekre számíthatsz, így mit tudhatunk meg a bosszúság lapjáról többet? Milyen plusz információt kapunk még a bosszúság lapjával? Milyen plusz információt? Milyen plusz információt kapunk? Kijött rá a gondolat, a bíró, az örvendezés és az üzenetlapja. Ez első verzió tekintetében, tehát egy nem felvállalt kapcsolat esetében az illető, akivel ez a kapcsolat megvalósul, ő rengeteget gondolkodik egy döntésen, egy választáson, egy olyan dolgon, mondjuk volt egy beszélgetésetek, ami számára nagy öröm, vagy például azon is gondolkodhat, hogy hogyan tudja azt megoldani, hogy ti többet beszéljetek, mert az számára mindig nagy örömöt jelent, alig várja, hogy beszélhessetek, de nagyon kevésszer adódik rá lehetőség. Tehát ez egy nem felvállalt kapcsolat, vagy még nem tartott, azért nem felvállalt, tehát még nagyon a kezdetekben vagytok, most kezdtek ismerkedni, de a kapcsolat másik résztvevője, ő neki nagy élményt jelent a beszélgetés, és nagyon sokat gondolkodik azon, hogy minél többet tudjatok beszélgetni, és lehet, hogy ez számára egy nagyon új dolog. És emiatt ő elég sokat agyal, elég sokat van a fejében, hogy ez meg milyen dolog, tehát miért akarna ő veled beszélni, hiszen ez nem volt eddig rá jellemző, és itt a bosszúság például lehetséges, hogy egy olyan az ő belső vívódását jelenti, amit lehet, hogy aztán végül megoszt veled, tehát hogy úgy kibukik belőle, hogy ő nem érti ezt, hogy miért kell nektek ennyit beszélgetni, vagy nem érti ezt, hogy miért szeret veled beszélgetni, amit persze te mondjuk nem úgy fogadsz, ahogy kellene, és akkor innentől kezdve már kész is a vita, a veszekedés. Ha ez nem így történik, akkor pedig benne lehetnek ilyen belső monológok, amit a jobbik fele és a baloldali fele vív magával. Úgyhogy erről is szólhat itt a veszekedés és a gondolatlapjával. És lássuk, hogy mit jelent itt a szerelmes nő. A szerelmes nővel kapcsolatosan mit tudhatunk meg? Mit tudhatunk meg a szerelmes nő lapjával? Kapcsolódik-e, vagy hogyan kapcsolódik itt a dolgokhoz? Kijött rá a vágyakozás, az ellenség, a halál, a házasság és a szomorúság lapja. Hát az előbbi gondolatmenetet folytatva, tehát, hogy amikor egy új, még nem felvállalt kapcsolódásról van szó, ugye ez így nagy, mély lelki megrázkódtatást is okozhat egyben ennek a férfinak, vagy ha nő, vagy ha te vagy férfi, akkor nőnek. És itt a szerelmes nő viszont, ami kijött lapok, az azt jelenti, hogy benne is vannak elég ellentmondásos vágyak, mert ő sem érti saját magát, ő sem érti, hogy hogyan van ez a dolog,
Sőt, egészen más ez, más élményes számára, mint amihez eddig szokott. Tehát például úgy látom, hogy neki megvolt az a szokása, hogy minden kapcsolatban már nagyon hamar belelátta a hosszú távot, a folytatásnak a lehetőségét, a tartós elköteleződést, és természetesen az nem mindig valósult meg, sőt, ha egyedül vagy, akkor nem valósult meg, és ez mindig szomorúság lett a vége. És most azt mondják nekem a lapok, hogy így ez a dolog változik ebben a szívkirálynőben, és egy egészen más lelki megélésen, lelki átalakuláson megy keresztül, aminek a végén tulajdonképpen hát lelki bőséget fog megtapasztalni, és még akár az is lehet, hogy ez tulajdonképpen a jelenlegi energiáknak köszönhető, hogy ő felmeri vállalni magában azt, bemeri ismerni magának azt, hogy időnként hát lerohanta a szerelmével a társát, aki még erre nem volt felkészülve. Ugye, mint láttuk, itt a gondolatbíró örvendezés üzenetnél, ott is ez jött ki, hogy a férfi az erősen elgondolkodik azon, hogy miért okoz neki ekkora örömet egy beszélgetés. És ugyanakkor meg, amikor a férfi például itt ezen a szinten van, hogy még csak arra csodálkozik rá, hogy ő szeret valakivel együtt lenni, a nő meg már benne van, hogy úristen, itt már házasság lesz, és gyerekek, és család is, és minden. Tehát így nincsenek szinkronban. Elképzelhető, hogy a szívkirálynő erre jön rá a napokban, vagy ennek a változásnak a szele indul el, vagy ez kezdődik el nála, aminek az eredményeképpen egy sokkal gazdagabb, egy sokkal érzelemtelibb lelkiállapot fog nála kialakulni. Ez mondom megint csak, nem biztos, hogy végbe megy ez a 2 nap alatt, de nagy esélye van annak, hogy most lesz olyan esemény, ami ezt a felismeréseket, ezeket a gondolatokat elindítják. Tehát inkább ezt gondolom, hogy ez a 2 nap arra szolgál, hogy elkezdjenek, vagy meglássák azt, hogy egyáltalán mit csináltam eddig, hogyan éltem, és miért így. Szóval ilyen jellegű kérdéseket. Köszönöm, hogyha itt voltál, megnéztél, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és nagyon örülnék, hogyha megírnátok azt, hogy veletek történt-e már ilyen, vagy megtörténik-e például ez a felismerés, hogy tényleg én is hasonlóan viselkedtem, vagy igen, tudnék én is ilyen lenni, szóval kíváncsi vagyok ezekre is. Köszönöm, aki a cigánykártyát választotta. Sziasztok! Jó, akkor folytassuk tovább azokkal, akik a Lenormand kártyát választották. Sziasztok, Lenormand kártyát választok. Lássuk számotokra, milyen üzenet érkezik a lapokból a következő 48 órára. Mire számíthattok, mi fog történni, mi az, ami lehetséges. Mi az, ami lehetséges nálatok, veletek? Az előbb a cigánykártyát választóknál nagyon érdekes, mély tartalmú üzenet jött. Itt sem
tűnik úgy, hogy nagyon felszínes lenne, hiszen a kereszttel indul aztán a hajó, a ház, az egerek és a férfi főszemély következik. És hát ugye a kereszt ebben a pakliban ez eléggé azt jelöli, hogy ez egy elég sorsfordító, eléggé meghatározó időszak lehet, ha képesek vagyunk beleállni, és lassú, de biztos változásokat megélni a saját életünkben, a házunkban, az otthonunkban, és azokat a dolgokat, amik már nem jók a számunkra, amiktől már testi, fizikai érzeteink vannak, például remeg a gyomrunk, vagy szorít a mellkasunk, vagy nem kapunk levegőt, vagy szóval bármilyen ilyen fájdalmunk van, és ebbe beleértendő az is, hogy fáj a csípőnk, a térdünk, a könyökünk, a csuklónk, az újperceink, tehát minden ilyen, ez azt jelenti, hogy ez valami nem jó itt nekünk, abban a házban, az otthonban, az életünkben. És aki hajlandó ezt felfedezni, neki indulni, kinyomozni azt, hogy mi ennek az oka, annak azt mondják a lapok, hogy lehet egy olyan eredménye, hogy miután ezt így megtalálja, felfedezi, akkor a férfi főszeméllyel a kapcsolata, hát pozitív irányba elindulhat, vagy megváltozhat. Lássuk akkor, hogy mit jelent itt a keresztlapja. Milyen meghatározó eseményre lehet számítani a keresztlapja szerint. A keresztnek alapja. Szerint kijön rá a könyv, a nap és a kert. A könyv ismét csak azt erősíti meg, hogy ez egy nagyon jelentős változás lehet, ami nagyon pozitív fejleményeket hozhat, és nyilvánosság előtt is felvállalható pozitív eredményekre vezethet, hogyha elmerünk indulni ezzel a hajóval. De mit tudhatunk meg a házról? Mi az, ami ott bennünket esetleg zavar? Mi van a házban, amit föl kellene ismerni? Kijött rá a lilium, a csillagok és a gyűrű lapja, és ez azt mondja nekem, hogy ez már egy régóta meglevő probléma, vagy nem biztos, hogy probléma, egy régóta fennálló helyzet, az, amire rá kellene így csodálkoznunk, és itt a csillaglapjával megint csak arra utal, amit én is mondtam az előbb, hogy ez, hogy már régóta fennáll egy helyzet abban a házban, az már okozhat olyan tüneteket, amiket meg kellene gyógyítani. De ez lehetséges például még jobb esetben csak lelki tüneteknél, hogy zavarba jövünk, hogyha megint látunk egy dolgot otthon például, vagy elönt a harag, vagy elönt a forróság. Szóval ilyen jellegű dolgok lehetnek figyelmeztetők, ami alapján
fel kellene ismernünk, hogy mivel van problémánk, és mi az, amit meg kellene oldanunk. És megnézzük most itt a férfi főszemélyt, hogy miért van ő itt. Miért van itt a férfi főszemély? Kijött rá a kutya, a korbács, a kulcs és a lóherelapja. És a férfi főszemély azt mondja, hogy ő hűségesen vár. Hűségesen kitart melletted, amíg te ezt az átalakuláson végbe mész, bár ez számára nagy fájdalmat is jelent, de tudja, hogy ahhoz, hogy végleges és pozitív megoldás szülessen, ahhoz ez mindenképpen kell. Tehát ő valamilyen szinten már tudatosan képes ezt átlátni, hogy jelenleg egy olyan szituációban vagytok, aminek meg kell történnie, aminek le kell tisztázódnia, amin át kell menjetek ahhoz, hogy utána rátaláljátok a saját utatokra, ami aztán egy szép közös élethez vezethet benneteket, vagy őt, vagy téged, tehát az a lényeg, hogy szép és bőséges élethez vezethet titeket. És ezt megint úgy gondolom, hogy nem lehet azt mondani, hogy ez 48 óra alatt megvalósul. Sokkal inkább arra lesz jó ez a 2 nap, innentől kezdve, hogy megnézed, hogy ráébredjél a tünetek megfigyelése alapján, hogy mivel van problémád tulajdonképpen, mi az, amit ki kellene javítani. Például ugye ezzel a párkapcsolattal kapcsolatban, hogyha mondjuk rátok jellemző, hogy a ház az közös ház, közösen éltek, együtt éltek, vagy ha egyedül élsz, akkor a házban, akivel közösen élsz. Ki az, aki téged irritál, és nem akarsz róla tudomást venni, és ezt hogyan éled meg? Ha már vannak ilyen fizikai vagy érzelmi jelei annak, hogy például valaki téged idegesít, és ezt nem rendezed, akkor az hosszú távon betegségé alakul. És ez a 2 nap ez erre szolgál, hogy erre kapsz lehetőséget és impulzusokat, hogy felfedezd ezt magadban, hogy mire vagy így idézőjelbe allergiás. Mi az, amin változtatni kellene. Ami aztán, ha sikerrel jársz, akkor sokkal szebb életet és boldogabb életet tudsz élni majd. Köszönöm a Lenormand kártyát választóknak, hogy itt voltatok, megnéztétek. Köszönöm, hogyha feliratkozol, lájkolsz, és köszönöm, hogyha megírod még inkább azt, hogy sikerül-e neked például felfedezni így magadban azt, hogy mi az, amit elnyomsz magadban hónapok, évek akár óta, és nem akarod tudomásul venni, hogy ez téged igenis zavar. Vagy például a párodban, vagy a családodban valakivel kapcsolatosan, hogy zavar, de állandóan elnyomod, mert azt mondod, hogy tehát ővele nem lehetek ilyen belső hanggal. De lehetsz, hogy ismerd el. És nem azt jelenti, hogy akkor mindjárt ki kell őt rakni az ablakon, hanem azt jelenti, hogy ezzel dolgod van, ezt fel kell magadban ismerni, meg kell nézni, hogy miért zavar ez téged, ez vagy az vagy amaz, és akkor ezt magadban le lehet rendezni, hogy tényleg annyira fontos ez számodra. Tényleg ez zavarni kell? És lehet úgy is lekezelni, hogy
magadban kell szemléletmódot váltani azáltal, hogy máshonnan nézed, és akkor már egészen megváltoztattad a helyzetet, és nem kell azt kérni mondjuk a párodtól, hogy ne csináld ezt, meg ne csináld azt, tehát nem biztos, hogy neki kell változni, lehet, hogy csak magadban kell megkeresni, hogy mi az oka annak, hogy zavar. Például mondok egy dolgot, hogy zavar az, hogy nem rakja vissza a fogkrémre a tubustetőt. Miért zavar téged? Azért zavar esetleg, mert az anyukád annak idején gyerekkorodban azt mondta neked, hogy a tubustetőt mindig vissza kell rakni, kislányom, mert ha nem rakod vissza, akkor te nem vagy rendes jó kislány. És ez az ő véleménye volt. És ettől te még rendes jó kislány vagy. De téged a mai napokban felnőttként ezért zavar, hogyha valaki nem rakja vissza a tubustetőre a tubusra a tetőt. Tehát én így gondolom ezt, hogy így kell megváltozni, vagy így lehet megváltoztatni a hozzáállásodat, hogy tulajdonképpen csak át kell gondolnod ezt, hogy honnan erednek ezek a te ilyen jellegű berögződéseid, és akkor az egész kapcsolatod megváltozhat. Nem lesznek napi szinten veszekedések, hogy miért nem raktad már megint vissza, mert megint ott hagytad, és beszárad, és sorolhatnám, hogy milyen problémák és milyen viták keletkezhetnek belőle, és csak ennyi múlik, hogy felfedezd, hogy ja, innen ered, és ja, neki nem volt igaza. És én meg felnőtt vagyok, és úgy dönthetek, hogy nem volt igaza, és én így is jó vagyok, és így is elfogadhatom az életet. Szóval köszönöm, hogyha itt vagy, megírod a hasonló történeteidet. Mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!